Köszöntjük a kedves nézőinket! Ebben a részben különleges vendég látogatott meg minket, egy igazi kalandor, hegymászó és egyben jó barát, Szőnyi Dániel. Szerbusz, Dani! Szia Bence, köszönöm szépen a meghívást. Azért gondoltam, hogy érdekes lehet téged meghívni hozzánk beszélgetésre, mert mostanság elég izgalmas életet élsz, és úgy gondolom, hogy viszonylag kevesen hallottak rólad. Ugye ez a csatorna eddig javarészt a prominens mászókat szólította meg, de te egy kicsit... Így van, te egy kicsit azért másról szólsz. Te inkább az én szememben egyfajta kalandor vagy, aki nagyon szép helyekre jut el világszerte, és nem hétköznapi módon. Ugye többek között kétszer kerékpárral jártál a Közel-Keleten, Covid időszakot az Törökországban vészelted át, majd a lezárások miatt átrepültél Kirgizisztánba, szintén a kerékpároddal, ott a végtelen fennsíkokon gurulgattál, vad, nomád lovas népek társaságába töltötted az idődet, több 100 méteres gránitfalakon kapaszkodtál, jártál ugye a Lenin csúcs közelében, magad mögött hagyva, biztonságban persze a megfáradt mászócimboráidat, később Afrika északnyugati partjainál vitorlastoppoztál, nem tudom, hogy így kell mondani. Hát én sem tudom, de mondjuk így. Majd Dakarban készítettél videóriportot reménytelen sorsú fiatal halászokkal, később átkeltél az Atlanti-óceánon szintén vitorlással, hogy Dél-Amerikában mászhass, ott a sok mászás között többek között segítettél egy Highline világrekord kísérlet expedíciójának és annak körülményeinek megteremtésében, és hát ami még az érdekes, hogy ezeket elég alacsony büdzséből próbáltad szolválni, és azt gondolom, hogy pont ez az érdekes benned, ezeket így le tudtad bonyolítani, amihez társul nyilvánvalóan egyfajta bátorság, leneményesség, stb. Hát át is adnám neked a szót, kérlek, kezdjük az elején, hogy kezdtél el mászni, milyen körülmények között? Jó, hát jól összefoglaltad, amúgy így elmondva elég kalandosnak hangzott tényleg, de hát mikor kezdtem el mászni, ilyen 10-12 éve, mikor te, ugye együtt kezdtük egyébként, és hát akkoriban még inkább az iskolával foglalkoztam, meg munkám volt, meg ilyesmi, akkor a mászás az egy ilyen hobbi volt. Hát mára meg nem mondom, hogy csak ez az életformám, de igazából ez köré építem az életemet, ez biztos. Tehát az összes utazásom az úgy van általában szervezve, hogy valamilyen szinten valahogy a mászáshoz kapcsolódik az egész mögött. Hát az egyik, vagy igen, talán a legfőbb mozgatórugója az a mászás. Ugye ezért is volt például az Atlanti-óceánval átkelés, ott majdnem 8 hónapig nem tudtam mászni, az nagyon megviselt mentálisan. Még így a elején ragadva a történetnek, mi hozta meg benned azt, hogy jó pár évvel ezelőtt mindent magad mögött hagyj, és kvázi elindulj így a nagy világban? Igazából mik voltak a körülmények? A körülmények azok igazából nem volt semmilyen speciális körülmények, szerintem ugyanúgy éltem ezt a normális hétköznapi életet, mint az emberek többi 99%-a. Volt munkám, ápoló voltam, volt egy fix párkapcsolatom, és ugye hát 30 éves voltam, igen, párom is, és ugye hát elérkeztünk arra, hogy na jó, akkor most már kezdjünk a család, gyerekek, kutya, macska, kertesház, ilyenekről beszélni, és hát megmondom őszintén, én megijedtem, de nem feltétlenül a családalapítástól, meg a gyerektől, meg nem azért, hogy nem tudnék helytállni ezekben a dolgokban, viszont ami bennem volt, hogy én egész életemben mindig is vágytam az igazi nagy kalandra. Egyébként pár évvel ezelőtt, mármint hogy a 30 éves korom előtt volt egy 2 hónapos utazásom Iránba, amiről majd biztos fogsz kérdezni, de most nem az a lényeg, csak hogy ott volt, az csak 2 hónap volt, mert akkor még iskolába jártam, egyetemen voltam, és csak 2 hónapra tudtam elszakadni, és akkor ugye biciklivel elmentem Iránba mászni, és akkor így megfogalmaztam magamban, hogy ez nekem, nem tudom, lehet káromkodni, kurva jó, mindegy. Ez nekem nagyon jó volt, és én ezt szeretném hosszabb távon csinálni, és ebből többet. Diyarbakirba vagyunk,
Kurdisztán fővárosába. Itt Isztambulból jelentkezem, most éppen a Nagy Bazár főbejárata előtt állok. Itt vagyok egy csapat iráni fiatal sráccal, Gale Ruthában, és hát mit csinálunk? Kurva jó felfele tekerni, kurva jó! 40 000 fokban! És itt ülök föl a Damamon tetején. Elég kis szarul vagyok. Ebben a kis szép divatházban fogjuk tölteni az éjszakát. De előtte is egész életemben mindig is így vonzott a kaland, a bizonytalanság, a felfedezés, imádtam olvasni hajós kapitányoknak az útleírásait. Oda jutottunk, ugye a párammal, hogy akkor választani kéne, hogy melyik utat merre menjek. Akkor attól ijedtem meg, hogyha én ezt választom, és ugye megyünk a családkertesház kutya-macska irányába, akkor ha ez működik is még egy darabig, egy pár évig, nagyon féltem attól, hogy x év után úgy fogom érezni, hogy én valamit elszalasztottam miatta, és hogy ez később nagyon nagy problémákat fog generálni a párkapcsolatomba, a családi életembe, és akkor azért már egy kicsit nehezebb ezt kezelni, hogyha már 2 gyerek is ott van a képbe, meg hitel, meg a többi. És igazából ez volt, ez nem egy ilyen rapid döntés volt, ezen azért elrágódtam egy darabig, de úgy döntöttem, hogy kisebb kockázatot vállalok azzal, hogy ha elindulok és követem az álmaimat, ez ilyen nagyon nyálasan hangzik, de tulajdonképpen erről volt szó, igen. és akkor lezártam ezt a párkapcsolatot, normálisan váltunk el, szeretetben, békében, ugye volt róla szó, hogy majd visszajövök, de ezt így nem akartam, hogy várjon rám, szerettem volna szabad lenni. Igen. És mondtam neki, hogy ezt így akkor ne várjon, azóta van kisbabája tőlem, úgyhogy ez szerintem visszanézve ez egy jó döntés volt, én úgy érzem most, ahol vagyok, a helyemen vagyok. És hogy érzed azóta, sikerült így elkezdeni betölteni magadban ezt a vágyálmat, így a vége fele jársz, vagy még mindig nem tudtál betelni vele? Nem, még nem. Aha. Hát töltjük, igen. Most, tehát, hogy abszolút, ahogy mondtam, most úgy érzem, hogy jó helyen vagyok, jó irányba megyek, de viszont azt továbbra se érzem, hogy így elég volt. Tehát igen, most is majd valószínűleg ennek nincs vége. Mész majd tovább. Megyek. Na jó, ezt majd a végén. És ha már is szóba hoztad Iránt, mit kerestél te Iránba, hogy Irán lett az első ilyen úti célod így a 2 hónap alatt? Arra nem is emlékszem, hogy konkrétan miért Iránt választottam. Szerintem azért egyébként, mert ugye Irán az egy elég zárt világ, és nem sok ember volt ott, nem volt könnyű információt szerezni. És milyen útvonalon jutottál oda, ugye biciklivel indultam. Igen. Hát úgy volt, hogy biciklivel elindultam Budapestről, Isztambulig letekertem egy seggel nagyjából, mármint, hogy nem álltam meg hosszabb időre, hanem így nyomtam neki, és onnan meg, hát már nem is emlékszem, de ott találkoztam egy kurd lánnyal, aki aztán meghívott, hogy menjek el Kurdisztánba, ami abszolút nem volt a tervbe, és akkor ott így elkezdtem kicsit lazábra venni, és akkor busszal elmentem vele Kurdisztánba, ott voltam egy darabig, de aztán végül busszal jutottam be Iránba, mert a vízum az fix volt, tehát hogy egy adott időponton oda kellett érjek, úgyhogy ezzel a kis kurd lányos kitérővel így busszal értem el. És Iránba viszont bicikliztem, a Teheránig elmentem busszal, és onnan vissza a török határa visszabicikliztem, és alapvetően, ami a fejemben volt, hogy a közel-kelet 3 legmagasabb hegycsúcsát szerettem volna megmászni. Egyedül... Mik is ezek? A Damavand, az Alamkruh és a Szabalan, és ezt a 3 csúcsot egy hónapon belül meg is másztam, úgyhogy ráadásul ugye biciklivel mozogtam, tehát hogy elég feszített tempós volt, de hát akkor még fiatal voltam, úgyhogy akkor még bírtam az ilyesmit, de most már hát... Igen, meg még egy pár másik ilyen 4-5 ezreset ott megmásztam, de azoknak nem tudom a nevét, csak így. És akkor onnan hazajöttél,
egy picit? Ugye Hát csak onnan 2 vissza hónapra kellett voltál. jöttem, igen, mert az egyetem, akkor még az egyetemre jártam, úgyhogy ott befejeztem, visszajöttem az egyetemet, folytattam, visszatértem a régi kerékvágásba, úgymond, utána ismerkedtem meg a későbbi barátnőmmel, akiről szó volt, és akkor itt voltam még így 4 évet körülbelül, 3-4, nem tudom pontosan, és akkor utána nem volt igazából ilyen komolyabb utazásom ezbe az időszakban, csak ilyen rövidebb mászó tripek, ugye többnyire veletek. Országokba, igen. És aztán újra elindultál. És aztán, igen, aztán 30 lettem. Balkánkört beleiktatva, ha jól Igen. emlékszem. Hát igen, a következő, amikor a következő indultam, akkor már tanulva, vagy hát tapasztalatot gyűjtve az előző útban, már sokkal flexibilisebben álltam az egészhez. Ugye egyrészt nem volt időkorlátom se, tehát hogy nem volt az, hogy x időre vissza kell érjek, meg azért akkor már így láttam, hogy nekem jobban bejön az, hogyha nem annyira fix minden, szóval csak kitűztem, hogy megyek kelet felé, és így ennyi volt nagyjából a koncepció, hogy kelet felé elindulok biciklivel, de hát aztán a Covid miatt Törökországba rakadtam. Igen, és akkor ott egy mászóparadicsomban sikerült a nyárt verned. Igen, ott jó dolgom volt, mert ott is találtam egy önkéntes lehetőséget egy mászókempingbe Törökországba, teljesen paradicsomi környezet, ingyen kaja, ingyen szállás, ott is lett egy török barátnőm, le voltak zárva a határok, úgyhogy igazából ott így becsilleztem, nem tudom, 8 hónapra, 9 hónapra. És akkor elkezdtél ott elég erősen a mászásra fókuszálni. Ott sokat másztam, de főleg sportmászás. Az egy sportmászó hely volt. Ott sokat másztam, igen, ott tényleg, hát ott voltam, ugye azért ott jó formában lettem, de hát nem kell semmi extrára gondolni, ilyen 7A plusz ilyesmiket mászogattam sportútba, tehát hogy nem egy komoly szín, de azért azok már, hogyha azt tudod stabilan multipitchbe, threadbe mászni, azért az már szerintem azok azért szép utak. És akkor ez volt a cél, hogy így erre menjek. Nem akartam, most se akarok feltétlenül ennél erősebben mászni, de amit tudok mindenki azt... magához mérten érzi jónak, vagy nem. Majd Akkor utána nem. ugye a Covid lezárások miatt Kirgizisztánba vetted az irányt. The climb was very hard and long, but the reward after the pass made up for it. These are the moments that makes the loneliness and the trials worth it. As I passed the highest point of the pass, the space opened up in front of me, and I just stared mesmerized as a herd of wild horses galloped in front of me. Ja, igen, mert úgy volt, hogy akkor ugye megnyíltak egy picit a határok, jött a turista szezon, akkor ott a Covid nem annyira volt veszélyes, és akkor lehetett megint utazni, de még valami le volt zárva Törökország és Kirgizisztán között, de találtam egy olcsó repjegyet, és úgy gondoltam, hogy akkor megyek Kirgizisztánba, körülnézek, és reménykedtem, hogy akkor addig majd még lazulnak a határok, és tudok tovább Ez egy menni. régi vágyad volt, hogy Kirgizisztánba menjél, vagy ott találtad ki? Ezt ott találtam ki, mert Vagy ajánlották? ajánlották, igen, ott megismerkedtem egy sráccal, aki Svennek hívták, jobban vagyok vele most is, ő hatalmas motivátor volt, meg példakép például. Ugye akkoriban azért még nagyon sok kérdés volt bennem egyébként, hogy én tényleg ezt akarom-e, tényleg így akarom-e élni hosszú távon, és például vele rengeteget beszélgettem, ő akkor volt 37-8, és pontosan így, mint én 30 évesen kezdte elő is ezt az életformát, és ő így konstans nyomta akkor már 7 éve, azóta is egyébként, mindegy.
részletkérdés, de ő mesélt nekem Kirgizisztánról sokat, és akkor ebből jött, hogy mellesleg még volt egy tök olcsó repülőjegy is, és akkor így úgy gondoltam, meg irányba is jó volt És oda Kirgizisztán. kalandozni vágytál, vagy konkrétan hegyet szerettél volna mászni, vagy csak Hát ott azért ott egy sziklát? kicsit konkrétabb volt, igen, mert hogy ugye ettől a sráctól, Sventől hallottam ugye a Karafsin völgyről, ami egy ilyen, hát egy elég nagy ilyen mászó Mekka, az egy ilyen Yosemite féle hely. Aha. Tehát ott azok ilyen 1500 méter magas gránitfalak, hatalmas, de alapból már magasan is van, meg nagyon, nagyon izolált, nagyon a civilizációtól távol lévő hely volt. Bye bye civilization. Woohoo! 1 month in the wild. I'm looking for it. Brownie Falls. Welcome to Kiwi. Up there. És az nagyon érdekelt, mutatott pár képet, nem sokat, 2-3 mutatott, mondom, jó, nem is kell többet mutatni, ez jó lesz. És akkor az volt belőve iránynak, illetve a Lenin csúcs volt még így, hogy esetleg, de hát alapvetően, mivel biciklivel utaztam, meg egy hátizsákkal, ezért azért nem tudtam annyira komoly mászófelszerelést vinni, volt nálam egy ilyen jó kis bőrtrekking bakancs, de a télen a bükkbe teljesen jó. Hát azzal megpróbáltam, de hát ilyen 6300 méterig jutott, vagy hát igen, fel tudtam volna sétálni, mert egy trekking csúcs, de rohadt hideg volt, meg nem volt annyira jó idő. Tehát ha mondjuk perfekt időjárási viszonyok vannak, és nincs szél, és süt a nap, akkor lehet, hogy fel lehetett volna benne menni, de hát csicska voltam, nem nagyon fáztam, úgyhogy nem mentem föl. És itt ugye a mászótársaidat, ha jól emlékszem, kicsivel lejjebb. Hát ők hamarabb feladták, igen, ők nem jöttek föl, ők csak a 2-es táborig jöttek, én onnan még egyel tovább mentem, próbálkoztam, de kevés volt. És itt egyedül mentél, vagy mászó Hát egyedül mentem, de hát ez egy trekking csúcs, van benne egy rövid gletszer szakasz, pár hasadék, de hogy így azért nem olyan, hogy annyira, nem tudom, az én, hogy mondjam, tűrés határomhoz így nem éreztem veszélyben nagyon magamat, és sokan mászkáltak leföl egyedül rajtam kívül is, serpák is egyedül mászkáltak, úgyhogy így ezt bevállaltam, szerintem nem hiszem, hogy... Hogy nem érezted magadat a komfortzónádon kívül? Hát egyszer volt egy lavina, átment előttem, akkor egy kicsit így megálltam, gondolkodtam, de mindegy, hát az benne van. Nem. Hát már hogy érted a komfortzónámon kívül? Hát fájt a fejem, rosszul voltam, minden bajom volt. Tehát nem érezte azt neked a tested, illetve a gondolkodásod, hogy lehet, hogy vissza kéne fordulni? Hát 6300-on igen, ott visszafordultam. Tehát akkor úgy elmondhatjuk, hogy azért a komfortzónádon kívül. Ja, abszolút kívül voltam a komfortzónámon. Hideg volt, fújt a szél, fáztam, éhes voltam, fájt mindenem, igen, abszolút. Ez szerintem arról, igen, hát azért a hegymászás az... És hogy szoktad érezni, amikor így komfortzónádon kívül vagy? Hol húzódik benned a bátorság és a vakmerőség közötti vékony kis határ? Nyilván ez szituációtól is függ. Igen, ez rengeteg dologtól függ. Én kicsit így úgy ismerlek, hogy neked így feljebb van ez a határ, mint az átlagnak. Igen? Tehát, hogy igen, hogy így be szoktál adni olyan dolgokat, ahol más már azért így elgondolkozik, hogy lehet, és hogy ez főleg ugye... vagy bármi ilyesmi. Ja, hát nem tudom, lehet. Hát meg ugye az is ugye érdekes, igen, hogy most, hogyha csak a mászásról beszélünk, mondjuk a tradicionális mászásról, sziklán, az tök más dolog, de hogy ott is például ugye érdekes, hogy nem tudom, mikor így nézel
te engem, hogy mit csinálok, vagy hogy mászok, vagy hova rakok éket, vagy mit tudom én, és mondod, hogy hát már most már azért kívül van, de hogy te azért sokkal erősebben mászol, mint én, és hogy ahhoz képest még én ráadásul bőven a te szinted alatt vagyok, így technikailag, meg erőben, tehát hogy igen, és na mindegy, hát nem tudom, én amúgy alapvetően, hát nézd, ezt csinálom most már több mint 10 éve, soha nem volt komolyabb balesetem, még csak sérülést se szereztem mászás során. Okay. No. Yes, hello. How do you like my thread anchor, Malcolm? I decided not to look at it. I think it's fine. Look. Más társam se sérült, mert jó, egyszer a sebő, az triglavon, de igen. De az sérült meg, csak... Hát megsérült egy kicsit, de nem mentálisan, súlyosan, de mentálisan nagyon megsérült, igen. Igen. De ja, alapvetően nem tudom, szerintem azért így nagyjából megtaláltam egyelőre a hülyeség és a bevállalóság közötti határnak a jó oldalán maradtam. Vagy csak szerencsém volt. De például legutóbb, nem tudom, azt mondtam-e neked, Kocsamóban volt, hogy másztam egy amcsi sráccal, és fiatal srác volt, ilyen 24-25, de amúgy mászó oktató, meg instruktor, meg hegyi vezető, meg mit tudom én mi volt, treadmászó oktató, tehát hogy és másztunk vele, egy pár host másztunk, nem tudom, 3-4 host másztunk egy úton, és akkor utána lejöttünk, ő is sokkal jobb mászó volt, mint én, de nem is ez volt a baj. Törökországban? Nem, ez most volt Chilében, ez egy pár hónapja, Kocsamóba, ahol ott is ilyen nagy gránit, az is egy nagy 1000 méteres gránitfalon voltunk, ott is ilyen tradicionális úton nem volt biztosítás, csak ugye az ékek, ezek a kis bizbaszok. És akkor vásztunk egy pár host, és akkor alapvetően úgy volt, azt beszéltük meg, hogy neki sincs pársja, nekem sincs párom, mind a ketten ott akarunk lenni egész szezonba, és hogy így amúgy jó fej volt, de és mondtuk, hogy hát mászunk, azt nézzük meg, és akkor 3-4 hossz után lejöttünk, és utána mondta, hogy hát ő szerinte nem fog velem többet mászni, mert hogy egy kicsit sketchy vagyok, hogy így azt, hogy mondják, hogy túl kockázatosan mászok. Hát nyilván elfogadtam a véleményét, nem kezdtem el vele vitatkozni, megkérdeztem, hogy pontosan mire gondol, és akkor elmondta technikailag, hogy szerinte ez, meg az a friend, ez nem úgy volt betéve, nem olyan szögben állt, kicsit jobban össze kéne nyomjam, és akkor ezt egyébként én ezt tudomásul vettem, és azóta egyébként utána figyelek is rá, mondott még egy-két ilyen technikai részletkérdés, mit mondott, és én azt így, hát amit neked is mondtam, az elmúlt 12 évben csinálom ezt, és egyelőre nem volt, tehát annyira nem hiszem, hogy nagyon hülyeségeket csinálok, de elfogadom azt, hogy ő egy mászóoktató, ezzel foglalkozik, és ezután, hogy ezeket így szóvá tette, a további mászásaim során próbáltam arra figyelni, hogy akkor feszesebben tettem be a frendeket utána, meg ilyesmi, de hogy, például ez volt egy olyan, ahogy így, ez volt egy olyan visszajelzés, amikor valaki azt mondta, hogy már egy kicsit azért neki sok volt. Igen. A következő kérdésem az lenne, hogy ugye, mivel említetted, hogy sok helyre így egyedül utazgattál, mindig ugyan szereztél magadnak mászó cimborát, viszont az annak kérdésem, hogy hatott ez az emberi kapcsolataidra, amiket így rövid idő alatt megpróbáltál kiépíteni egy-egy helyen, aztán onnan továbbálltál, hogy hatott ez rád, hogy kezelted az esetleges magányt, ami ezzel jár? Hát ez egy komplex kérdés. Hát hogy hatott, mondjuk kezdjük akkor az, hogy hatott az itthoni kapcsolataimra. Hát rossz ilyenkor elszakadni egy-egy helyről, ahol már így éppen megszilárdulni látszani. Hát ez is attól is függ. Igen, hát alapvetően ugye hogy egyre az a jó benne, hogy rossz. Aha. Ez így érdekes, de hogy igen, ez az a jó, hogy nem tudom, hogy ezt hogy fejtsem ki, de igen, tehát hogy pont azért az a szépsége ennek a dolognak, hogy egy-egy ilyen helyen, mikor magam mögött hagyok, és ez lehet akár romantikus kapcsolatokról is beszélhetünk, barátokról is beszélhetünk, magáról a helyhez való viszonyomról is beszélhetünk, de igen, azért volt sok olyan hely, ugye Törökországban, Geikbairibe, Mexikóban is volt egy olyan hely, ahol viszonylag hosszabb időt töltöttem, ugye azért mondjuk, hogyha már egy hónapnál többet töltesz el, szerintem onnan kezd el így kialakulni valami kötődés,
hogyha annyit se, vagy egy pár hétnél rövidebb időt, akkor annyira nem, de igazából igen, tehát hogyha amikor már elkezdek így kötődni egy helyhez, vagy egy személyhez, és akkor őt otthagyni, az sokszor nagyon fájdalmas, igen. Általában, hogyha barátokról van szó, akkor azért úgy vagyok vele, hogy ha annyira tudtam kapcsolódni hozzá, így, akkor biztos, hogy úgy is fogunk találkozni még, és ez általában be is jön. Így online formában egyébként tartod velük így a kapcsolatot? Hát, vagy csak így most hóba? nem tudok mindenkivel, Aha, meg nyilván, nem is persze. szeretek igazából az online térben lenni túl sokat. Alapvetően a saját családommal se. Hát tartom velük a kapcsolatot nyilván, de nem szeretek így az online térben nagyon... Én Részt szeretek venni, a ja. helyben ott lenni Aha. a pillanatban, és... De megálltam itt ebbe a kanyarba kicsit elmerengeni. És nyilván az, amikor az online, az elvonja ettől az időt, meg az energiát. Hát muszáj persze ápolni a kapcsolatokat, neked is írok legalább egy évben egyszer, Igen, szerintem. Úgyhogy, Igen, nem beszélgetünk sűrűn, de akkor Nem, de általában néha felhívlak. tartalmasan, meg jó ízűen. igen, és egyébként ez, tehát hogy össze-vissza ugrálok, szóval igen, a lényeg, hogy igen, azokat én nagyon szeretem azokat a pillanatokat egyébként. Most főleg egyébként ezeket lányokhoz tudom kötni, ilyen romantikus jellegű dolgok, de hogy egyébként ezek szerintem nagyon gyönyörű szép pillanatok nekem, mikor valakivel így elindul valami, kiépül egy kapcsolat, egy köztetek, már nem feltétlenül párkapcsolatról beszélek, hanem mondjuk lelki kapcsolat, vagy bármilyen kapcsolat, és hogy én azért általában, én olyan ember vagyok, én azért így szeretek így nem is tudok nem bevonódni érzelmileg ezekbe a dolgokba, nem is látom értelmét, ha nem vonódsz be érzelmileg én, és azért igen, ilyenkor ez mindig fáj. És ahogy mondtad is, igen, ebben tapasztalatot szerez az ember, de hát a mai napig, ugye most már azért több ilyen dolgon túl vagyok, és mindig úgy van, hogy amikor érzem, hogy valami elindul, egy ilyen kapcsolódás, akkor így már az elején tudom, hogy hát ez szar lesz, de igazából, ahogy mondtam, szeretek a pillanatban élni, akkor ott nagyon jó, és egyébként az összes ilyen a romantikus kapcsolatomban is egyébként tartom a kapcsolatot, nem úgy, de írogatunk egymásnak. Néha megkérdezem, mi van vele, és így mindig is melegséggel tölti el a szívemet, hogyha bármelyikükre gondolok. Itt biciklizgetek jobbra-balra, és folyamatosan random ilyeneket látok, érted? Hogyha itt lennél velem főni, és itt lenne egy kötél, akkor itt lenne mit csinálni, főni, bazd meg. De mondom, ez a barátokra egyébként ugyanúgy igaz, csak nyilván igen, azért a lányokkal nyilván És egy az kicsit elején, érzelmesebb. amikor úgy döntöttél, hogy ezt az életformát választod most, vagy véglegesen, vagy átmenetileg, teljesen mindegy, volt honvágyad, mikor elindultál az első ilyen hosszabb biciklis túráidra, itt hagytad a családodat, a barátaidat? Az elején nagyon volt, de hát az azért is volt, mert ugye akkor szintén egy működő kapcsolatból léptem ki, ami megint csak ugye mindenféle érzelmi dolgokat is jelent. De hát azt azért így tudtam, hogy ez majd előbb-utóbb enyhülni fog, enyhült is, és aztán honvágyam, hát Magyarországra Tardost leszámítva nincs sok honvágyam. Tardost azt mindig Mászás tekintetében? Mászás tekintetében, hát nyilván úgy van honvágyam, hogy a mászás tekintetében, hogy érdekes volt most is visszajönni Tardosra, és lepukkadni a
a legkönnyebb utakon, de, meg hát szeretem Tardost, de effektíven Magyarországra annyira nem vágyok vissza. Nyilván a régi barátaim, meg a családom az hiányoznak, de azért nem minden nap, tehát hogy azért úgy nem tudnám azt csinálni, hogyha minden nap azon gondolkoznék, hogy jaj, de rég láttam szegény Bencét, mi lehet vele, az akkor úgy nem működne, akkor hazajönnék. Persze. De néha, mikor eszembe jut valamelyik őtök, akkor felhívom. Meg hát sok barátom amúgy se él egyébként Magyarországon, tehát hogy ezt így Magyarországhoz nem kötöm annyira, de a barátok azok persze hiányoznak néha. Értem. Na, kanyarodjunk vissza a kis kalandjaid idővonalára, és ugye Kirgizisztánból mászások után igen. Hazatértél? Hazajöttél? Nem, hát haza végül is Törökország, az így már második otthonomnak mondom. Utána visszamentem Törökországba, ugyanoda, és akkor utána ott megismerkedtem a Lucyvel, és akkor vele volt egy kapcsolatom 2 évig, ő együtt utazott velem, de igen, tehát hogy ez is úgy volt, hogy már itt is az elején, amikor elkezdtem, akkor egy kicsit így leterhelt voltam érzelmileg, és mikor éreztem, hogy elkezdek belevonódni, akkor ezt egyből mondtam is neki, hogy nekem ez az életformám, és ha ez neked érdekes, vagy kíváncsi vagy rá, vagy tetszik, akkor menjünk bele jobban, de ha nem, akkor ezt most inkább hagyjuk, mert akkor éppen nem voltam abban a fázisomban, hogy megint nagyon össze akartam törni a kis szívemet. De azt mondta, hogy igen, érdekli, és egyébként így onnantól kezdve 2 évig akkor együtt utaztunk. Visszajöttünk Európába. Kicsit akkor egy 2-3 hónapot dolgoztunk együtt Ausztriába, meglátogattuk a családot gyorsan, az enyémet, és akkor utána pedig neki rugaszkodtunk Dél-Amerikának hajóstoppal. Hát ugye Afrikába kezdtük, mert onnan indulnak a hajók, és az volt a terv, hogy vitorláshajóval szeretnénk átjutni az Atlanti-óceánon. Hát ennek egyrészt ugye a kalandvágy is volt az oka. Ugye mondtam, hogy nagyon szerettem régen olvasni ezeket a vitorlás felfedezős útinaplókat, meg az ilyesmiket. Úgyhogy ez is benne volt, meg hát ilyen környezetvédelmi lyukai, de ez így igen, hülye hangzik, de mindegy, Gandhi azt mondta, hogy légy te magad, amit a világban szeretnél látni változás, úgyhogy én nem szeretek repülni, én nem akarok, néha repülök, de próbálom ezt minimálisra csökkenteni, és ezért jó ötletnek tűnt, hogy tanuljunk meg hajózni, meg hát akkor még úgy gondoltam, hogy olcsóbb is lesz, mert ugye elvileg stop, de hát ez nem olcsóbb, mintha kirepültem volna, egyáltalán nem, de az igen. És pont ez kapcsolódóan van egy olyan kérdésem is, hogy van bármiféle praktikát, tanácsod olyasfajta embereknek, akik hasonló módon vágynak utazgatni a világban, vannak hasznos praktikáid, hogy kell szállást intézni magadnak, a pénzügyi dolog részére gondolsz? Tehát így alacsony büdzséből gazdálkodhatnak. Hát egy nagy tanácsom van mindenkinek, hogy kezdje el, de aztán majd jön a többi. Hát nem tudom, most igazából én úgy vagyok, hát amikor először elindultam, mennyi pénzem volt félrerakva, szerintem ilyen alsó középkategóriás kocsi ára volt, nem tudom, 1,5 millió forint lehetett így félrerakva, abból így kihúztam nagyjából 2 évig. De hát igen, ami meg ugye sokan azért így irigykednek, meg áhítoznak, hogy jó, de jó lehet, de azért... Ez sok kompromisszum. Ez kompromisszumokkal jár, amit nem tudom, nyilván te jobban tudod, mert te azért utaztál már így, még ha rövid távon is, de azért tudod, hogy milyen az, hogy nem tudom, folyamatosan sátorba aludni, jeges patakba fürdeni. Na most igen, tehát ez 1-2 hétig tök jó buli, egyébként utána is, de azért megterhelő. Tehát, igen, hogy az elmúlt, nem tudom, 4 évben, hát nem sokszor zuhanyoztam meleg vízbe, ágyba se aludtam nagyon sokszor, úgyhogy a kaja is olyan, hogy hát valamikor nagyon jó kaja van, valamikor nincs kaja, és akkor nem eszek aznap. Felvételek. Fő a víz a tésztának. Itt vannak a kukázott zöldségek, gyümölcsök, egy rész már összevágva.
Mai menü, zöldséges pászta, ott a naplemente éppen. Kiszedek egy ilyet, és akkor az egyik felén van egy ilyen, a másik fele az hibátlan, tökéletes, és akkor ezt így kiveszem, oda viszem, és akkor így mondom neki, hogy hát no money, és akkor egy pár ilyet összeszedek, minden zöldségestől csak egy-két-három darabot, és akkor itt van, sikerült uborkát is, vettem, annak csak a fele volt elrohadva, van cukkini, ez egy egész nagy darab cukkini, a vége volt egy kicsit megizélődve, gyümölcsök, ezt már kivágtam, finom barack. De ja, hát ezek így benne vannak. Cipelni egész mindenhova azt a rohadt nehéz táskát, ami szintén nem annyira nagy dolog, de azért 4 évig egy hátizsákból élni, az a mentálisan is nagyon fárasztó, fizikálisan is fárasztó. Igen, tehát kompromisszumokat kell kötni, de hát nyilván hazajövök néha pihenni. Egyszer voltam itthon. meg hát azért van, amikor olyan helyen vagyok, ahol éppen kicsit magasabb a komfort level, de igen, de azért erre így nem lehet stabilan számítani. Úgyhogy hát meg ilyen praktikákat azt annyira nem tudok mondani, mert hát az embernek leleményesnek kell lenni, és mindig valahogy a helyzetet megtalálni. Hát ami nagyon fontos, amivel nagyon sokat spórolok, hogy alapvetően, mivel hogy ugye kötetlen, nem vagyok időhöz kötve. Tehát nem az van nekem, hogy 2 hetem van Mexikóra, és mindent látni akarok 2 hétbe, ide menjünk, oda menjünk, abba menjünk. Tehát ha azt mondom, hogy tudok stoppolni, mert nem érdekel, hogy 5 óra alatt érek oda, vagy 1 hét alatt, tök mindegy, valamikor odaérek, tehát hogy ezen azért sokat lehet spórolni, meg azon is, hogy általában keresek magamnak helyeket, ahol tudok valamilyen szinten önkénteskedni, de ez sokszor nem is feltétlenül van így lebeszélve, tehát hogy van, hogy csak találok egy ilyen hippi kommunát, most akkor ott el vagyok velük, és így nincs megbeszélve, hogy na most akkor neked ezt meg azt kell csinálni, hanem ők ott laknak, együtt eszünk, és akkor reggel felkelek, szétnézek, hát nem tudom, most felásom azt a kertrészt, mert az úgy trógerül néz ki, építettem nekik ilyen kis teraszokat, ahol nagyon meredek volt, és nem tudtak rajta termeszteni, és akkor úgy cserébe ott lakhattam, együtt kajáltunk, meg van, amikor találok rendesen ilyen hivatalosan önkénteskedést, amikor megbeszéljük, hogy na, akkor ez és ez és ez a dolgod, és akkor cserébe itt a szállásod, és akkor kapsz kaját. De igen, tehát ehhez is az kell, hogy ne legyél megkötve, mert ezeket nem tudod mindig úgy megtalálni, hogy oda mész, és akkor másnap már megvan a hely, hanem van, hogy valahol ott kell lenni 1 hét, 2 hét, addig akkor sátrazol az erdőbe, vagy nem tudom, elkezdesz beszélgetni a faluba. Az ismerkedés, a barátkozás, a nyitottság, az elengedhetetlen. Hogy kommunikatív legyél, hogy nyitott legyél, hogy élvezd azt, hogy megismersz más embereket, más kultúrákat, az abszolút, az a basic, a beugró. És akkor igen, és akkor mindig amerre járok. És hogyha azt látom, hogy mondjuk ez jó hely lenne, de nem találok ilyen lehetőséget, akkor tovább megyek és keresek máshol. De egyébként én is kényelmesedem, már van, hogy néha azért befizetek egy kempingbe 1-2 éjszakára. Hát meg gondolom rájöttél, hogy azért így néha úgy jön ki a lépés, hogy effektívebben tudod menedzselni a mászásaidat, hogyha komfortosabb körülmények között indulsz. Ez is benne van, igen. De ja, leginkább a talpra esettség. De mondom, amúgy ez jön közbe is, tehát hogy azért el lehet tehát indulni. bele is lehet rázódni. Hát abban a részébe bele lehet rázódni. A hideg vizes zuhanyt is meg lehet szokni. Hát sose fogod szeretni, de hát mindig utálom most is, de hát túlteszem magam rajta. Igen. Afrika északnyugati partjainál vitorlast toppoztatok, és akkor itt már a Lucyvel, ugye? Igen, itt ketten a Lucyvel. Marokkóba indultunk, utána a Kanári-szigetek érintésével lementünk Dakarba. Ott voltunk 1 hónapot, mert ott várni kellett valami hajón, meg kellett valamit csinálni, meg lék volt rajta, meg minden baja volt annak a hajónak amúgy is. Úgyhogy ott el voltunk egy darabig, az nem igazán tetszett, mondom őszintén, az
az rossz. Dakar az nem maradt meg jó élményként, mert egyrészt nagyon meleg is volt, nem nagyon tudtam ott sem mászni, stresszes voltam sok dolog miatt, igen, kaja is. Menni akartam Dél-Amerikába mászni leginkább, és irritált, hogy itt tökölünk, és ezért ott az nem volt annyira jó. Illetve még egy olyan kérdés jutott eszembe, hogy Afrikában az angollal mennyire tudtál boldogulni? Semmennyire. De a Lucy egész jól beszélt franciául, és Dakarba, Szenegálba ott francia, meg Marokkóba is, de nem, angollal semmennyire. Igen. Milyen nyelveken tudsz érvényesülni? Hát angolul viszonylag, angolul. de most már spanyolul is így azért el vagyok, olaszul beszélek, hát németül, hát ha nagyon muszáj, de az csak ilyen vész. Azt nem szeretem. Engem. A Lucy meg ugye beszél ezek mellett, ugye ő németül perfekt, angolul perfekt, franciául egész jól beszél, spanyolul is gagyog, úgyhogy így ketten azért már elég jól lefettük. Kínai az még nincs meg, de... És hogy Dakarba mentetek eredetileg is az volt a cél, hát, hogy onnan szeljétek át az Atlanti-óceánt? Igen, ez eléggé ez a standard, hogy onnan szoktak pont egy ilyen kis indulni. nyúlványon fekszik Dakar. Igen, és az van a óriási legközelebb. Kötőváros. Igen. És az van a legközelebb ugye az amerikai partokhoz, úgyhogy általában ott szoktak, onnan indulnak, és akkor általában még a Zöld-foki szigeteken megáll mindenki, ott az utolsó tank, mi is így tettünk, ott hajót is cseréltünk, mert addigra már elegünk volt egy kicsit abból a hajóból, mert egyfolytában beázott, úgyhogy... Aggodalmakat szült a átkeréssel kapcsolatban. Alapvetően én nem gondoltam, hogy életveszélyes lenne, de ott inkább a komfort volt az, amire azt mondtam, hogy én nem biztos, hogy 2 hónapot vizes hálózsákba akarok, meg bokáig álló vízbe a hajón tölteni. Egyébként, ez szerintem, ha visszagondolom, ez egy rossz döntés volt amúgy, mert utána még annyit optunk a többi hajóval, hogy azt inkább bevállaltam volna azt az 1 hónap vízben élést, mert akkor már rég ott lettem volna Amerikába, de mindegy, jó volt ez így is. Mennyi időt töltöttetek nagyjából így Dakar és a Zöld-foki szigeteken? Hát összesen Marokkótól, amíg kikötöttem Guatemalában, 8 hónap volt. Aha. Tehát, hogy azért is mondtam, hogy a repülő olcsóbb lett volna, mert a hajóút maga ingyen volt, mert ugye stoppoltunk. De maga az élet. De az, hogy ugye nyilván olcsón élek, de azért 8 hónap alatt ketten azért... Igen, néha, ugye akkor is, ugye amikor Lucyvel voltam, akkor bár az Lucy nagyon tökös csaj volt ilyen szempontból is, hogy utcán alvásban, meg mit tudom én, de azért ott már engem jobban stresszeltek ezek a szituációk, mintha csak egyedül vagyok, úgyhogy néha szállásra is küldöttünk, amit addig előtte soha, meg hát azért néha kajáltunk, nem mindig találtunk. És akkor végül kinek a társaságában szálltétek át az Atlanti-óceánt, és az mennyi ideig tart? Hát ugye igen, a Zöld-foki szigeteken kiszálltunk, ott 1 hónapot ott is eltöltöttünk, mert azért ez a hajóstopp, ez nem mindig annyira gördülékeny, főleg, hogyha ketten vagytok, úgyhogy ott ilyenkor hát minden nap a kikötőbe ücsörögtünk, és az se tetszett egyébként, megmondom őszintén, tehát hogyha... Hát gondolom kiszolgáltatod. Egyrészt kiszolgáltatott vagy, másrészt olyan, mint valami hülye gyökér sales jobot csinálnál. Tehát, hogy minden reggel oda menni, vigyorogni az összes kapitánynak, akkor is, hogyha rohadtul nincs kedved, vagy fáj a fogad, vagy mit, valami bajod van, de nyomni a szöveget, hogy fú, te vagy a legkirályabb arc, te mindig jó fej vagy, vegyél be, ilyen jó vagyok, olyan jó vagyok. Hát fárasztó, és én nagyon nem szeretem ezt. Lucy sokkal ügyesebb volt ebbe is egyébként. De mindegy, hát ott fogtunk egy másik hajót, valahogy nagy nehezen össze, meg ugye ez is, hogy folyamatosan igen, nem, lemondják, mégsem, már összepakolunk, kimegyünk, megyünk, mégsem megyünk, mindegy, sok stressz van benne. Annak ellenére, hogy úgy hangzik, hogy jaj, mész a világba, és vitorlás toppal, egyébként tényleg tök jó buli, de azért megvannak az árnyoldalai ennek a dolognak. Ja. De hát azért nem minden ember élheti át azt, hogy egy óceánon megy egy vitorlással, vadon élő delfinekkel úszik,
Igen, látja a igen, naplementét. abszolút, gyönyörűek voltak a naplementék Dakarba, iszonyatosan nagy élmény volt a delfinekkel úszni, borzalmasan jó volt sokszor ugye kint ülni a hajónak a tatján, éjszakai őrségbe, Zenélgetni. nézni a csillagokat, és csak hallgatni a Pink Floydot full hangerőn, és így flashelni, szinte pszichedelikus élmények, anélkül, hogy ugye nem volt nálunk drog vagy ilyesmi. Nem, tényleg nem. És úgyhogy persze, mondom, ez azért nyilván, ezek gyönyörű szép dolgok, nagyon-nagyon jó. Zöldfoki szigetek is nagyon érdekes volt, aztán utána onnan Martinikra mentünk. Megtanultatok közben így a vitorlással bánni? Csinyát, binnyát? Hát nem hívnám magámat matróznak, vagy tengerésznek, de hát valamennyi azért ragadt ránk. Ugye az első 2 hét volt az, ami igazán, ott tanultam amúgy sokat, míg Marokkóból lementünk Dakarig, mert az egyrészt a szélirány sem volt konstans, tehát egy csomószor változott, nem is mindig jött jó irányból, rengeteget kellett manőverezni, mert viszonylag közel hajóztunk a parthoz, hát 100 kilométerre, és nagyon sok halászhajó volt, olajfúrótorony volt, szóval az a rész, ott vitorlázni kellett, és ráadásul az is egyébként visszagondolva tök jó volt, hogy az egy ilyen iszonyú minimál hajó volt, tehát nem volt motorja, nem volt rendes elektromos felszerelés, nem volt radar, nem volt lámpa, nem volt semmi. Ugye van alapvetően a hajónak az is alapfelszerelés, van egy ilyen szélpilóta, windpilot, nem tudom, ami irányban tartja a hajót, konstans széljárásnál az egy irányba megy, ha beállítod. Na, ilyenünk se volt, tehát hogy ott 3-an voltunk, és ugye 2 hétig tartott, és az azt jelenti, hogy valakinek folyamatosan, konkrétan tartani kellett a kormányrudat, hogy a 3 emberre, ha leosztod, mi úgy csináltuk, hogy 4 órás váltásokban voltunk, és ja, hát ott az tényleg az jó volt, ilyen számomra, hogy ott tanultam vitorlázni valamennyit, de hát nyilván azért ez 2 hét alatt nem lehet mindent, de utána maga az átkelés, az sokkal kevésbé, mert az nem volt igazán érdekes, mert ott ugye megjött a passzátszél, az áramlat is arra visz, a passzátszél is egy irányból fúj, tehát hogy ott kibontod a vitorlát a Zöldfokinál, és hogyha semmit nem csinálsz, előbb-utóbb akkor is valahol Amerikába fogsz kikötni, úgyhogy ott igazából talán 2-szer értünk hozzá a vitorlákhoz. Jó, néha volt, egyszer volt egy ilyen szelesebb nap. Értetek át? Zöldfokiról Martinikra 3 hét, az ugye a Karib-szigetek, a Martinik, és onnan még 3 hét a földrészig, amerikai földrészig. Nem mondom, ebbe Mexikóban értetek? Guatemalába. Guatemalába értünk partot. Vagyis akkor már csak egyedül voltam egyébként, mert a Lucy-vel ketté váltunk Martinikon, aztán később újra találkoztunk, de mindegy, a lényeg, hogy Guatemalába kötöttem ki. És itt milyen célokat tűztél ki magadnak Dél-Amerikában? Mik voltak az elképzelések? Hát igen, alapvetően ugye az volt, hogy Patagónia, ez volt a terv, de ha jól emlékszem, ugye májusban értünk oda, tehát hogy volt, októberben indultunk, és ugye az volt a terv, hogy még abban a idényben, Patagóniában decemberben kezdődik az idény. És a nagy terv az volt, hogy októberben indulunk a vitorlással, az kb. 1-2 hónap, pont decemberre ott leszünk és megyünk mászni. De hát ugye majdnem egy évvel később értünk oda, májusba, tehát hogy akkor nem volt szezon, úgyhogy akkor az volt a szitu, hogy azt találtuk, hogy felmegyünk Mexikóba, mert az közel van, meg a Lucy Amerikában volt, tehát hogy az Guatemala és Amerika között ott van Mexikó, és akkor ott gondoltam, hogy ott még elkezdünk majd végre mászni, mert hát 8 hónapig nem is másztam szinte semmit, amíg az átkelés folyt, úgyhogy azért nem is voltam igazából formában ahhoz, hogy én menjek egyből a Patagóniába, úgyhogy igazából úgy volt, hogy igen, akkor a terv az volt onnantól, hogy Mexikóba felerősödünk, és akkor a következő idényben tudunk lemenni majd Patagóniába. Ja, hát végül is ez így is lett, csak igen, az... Itt a Dél-Amerikában hogy közlekedtél? Stoppoltál, buszoztál, Hát próbálkoztam repültél? stoppolni, Guatemalát azt keresztül stoppoltam, az jól ment, de Mexikóban nagyon nehéz volt stoppolni, mert ugye ott is most ilyen menekültes probléma van, meg migránsok Venezuelából, meg
én nem tudom honnan jönnek, mennek egyfolytába, és hát elég veszélyes. Mármint hát nem tudom egyébként, hogy mennyire veszélyes, de mindegy, a helyiek eléggé paráznak ettől, úgyhogy nem nagyon vesznek föl, ez az igazság, hogy így próbálkoztam, de így nem tudom, 2-3 nap alatt szinte nem is jutottam el sehova, és akkor úgy voltam vele, hogy ez így nem fog működni, aztán végül is buszoztam, mondta, többnyire busz. Hát ja, mindig próbálkoztam egy kicsit stoppolni, néha felvettek, de alapvetően nem busszal. És itt volt, hogy átmenetileg dolgozni kellett valamit, hogy pénzed legyen, vagy ez így be volt osztva, hogy hát az akkor még futja, és... Igen, az még be volt osztva, és ugye Mexikóban is szerencsém volt, nem tudom, mindegy, találtam egy helyet, ahol egy hasonló, mint Törökország, kicsit kisebb, sokkal kisebb, de mindegy, egy egész korrekt sportmászóhely, és ott találtunk egy kis mászókempinget, de tényleg nagyon picikét, a család iszonyatosan kedves volt, aki futtatta a kempinget, és na hát ott úgy éreztem, ott is tudtam, hogy jó, hát itt 1-2 nap után tudtam, hogy ez jó hely, itt fogok maradni hosszabb ideig, mert az egyből, ahogy megérkeztünk, már másnap a család hívott, de mindegy családtag, tehát hogy egy nagy mexikói családot képzel el, egy farmjuk volt, egy hatalmas nagy ranch, és ott laktak, nem tudom, az összes generáció együtt, és minden hétvégén vagy esküvő, vagy temetés, vagy szülinap, vagy mit tudom én, valami volt, de levágtak egy disznót, és folyt a tequila éjjel-nappal. Úgyhogy minden hétvégén ott voltam a családdal, és ott töltöttem 5-6 hónapot. Tehát, hogy igen. És akkor utána Patagónia felé vetted az irányt. Utána az volt, hogy közben Lucyvel ketté váltak az útjaink, akkor már egyedül voltam megint, és akkor igen, megint utána lementem Patagóniába, oda is lerepültem végül, ennek pedig az volt a fő oka, hogy ott Mexikóban elég nehezen, a papírokkal nagyon sok problémám volt, mert nem akarták, vagyis hát csak 60 nap vízumot kaptam turistaként, nem tudom miért, elvileg ugye fél év lenne, de mindegy. Mexikóval ezek a bürokrácia az bonyolult, és mindegy, hát lejárt, szóval túltartózkodtam a vizámat, és rengeteg problémám volt aztán a rendőrséggel is, többször ugye bevittek ilyen őrsre, meg elkaptak a migránsokkal, akkor összetettek ilyen katonai gyűjtőpontokra, betereltek, és akkor ott elvettek egy csomó mindenemet, még a cigimet is elvették ember. Tehát, hogy így komolyan mondom, így elvették a szigonypuskámat, vittem egy pálinkát, találkoztam valakivel Magyarországról, és voltam egy pálinka, akartam vinni ajándékba a családnak, megmutatni a magyar páleszt. Azt is elvették, a késemet elvették, meg egy, ha valaki dolgot elvettek, és még a cigimet, meg az öngyújtómat is a legvégén még mondták, hogy na még azt is akkor tedd ki. És ez többször ezzel volt problémám, és akkor úgy voltam vele, hogy hát nem akartam. Azt tudtam, hogy ha a repülővel hagyom el az országot, abból nem lesz nagy para. Mert az azért így, azt tudtam, hogy ott annyi lesz, hogy egy ilyen... Akkor picit ilyen szükségszülte helyzet is volt ez, mert... Hát eléggé az volt. Macerás lett volna a szárazföldön. Hát a szárazföldi határ az mindig netsz, főleg ugye egy Guatemala-Mexikó határa, az még normál vízával is mindig egy kicsit netsz, de így, hogy meg túl voltam már tartózkodva, meg minden bajom volt. A másik meg hajóval lehetett volna, de egyrészt az megint, ugye viszonylag rossz tapasztalatom volt olyan szempontból a hajózással, hogy rohadt lassú és rohadt kiszámíthatatlan, és megint ott voltam már októberben, tehát volt még 1-2 hónapom, és így nem bíztam annyira a hajóban, meg megint ugye nem feltétlenül akartam a hajós kapitánynak galibát csinálni azzal, hogy az én vizám nincs rendben. Igen. Viszont abban fix biztos voltam, hogy ha repülővel hagyom el az országot, akkor abból nem lesz semmi para, fizetni kellett egy kis büntikét, nem tudom, 20 eurót, és így semmi nem volt. Kifizettem, mondták, jó, szevasz. Úgyhogy lerepültem utána Patagóniába, és akkor jöttek a nagy mászások Patagóniába. Na, erről mesélj még egy picit, léci. Mik voltak a célok, elképzelések, kalandok? Mondtam, hogy Mexikót azt repülővel hagytam el, és konkrétan Santiagóba repültem le egyenesen. Itt már valaki várt rám. Ugye ez is úgy működik, meg ez is visszacsatol az előző kérdéshez is, hogy például itt a családnál, akinél voltam Mexikóba, ők adtak már egy kontaktot Chilébe, tehát hogy úgy mentem oda,
hogy a Pabloval már előre felvettem a kapcsolatot, sose találkoztunk, de mondta Raúl, a mexikói családfő, hogy nagyon jó arc, mászó, chill, jól fogjátok érezni együtt magatokat, és ennyi volt, nem is kérdeztem többet, mondom, jó, add ide a számát, és akkor találkoztam Pabloval, és vele mozgolódtam egy kicsit Santiago körül, ott így szemügyre vettem a közeli mászó helyeket. Akkor egyébként, hát mikor odaértem, akkor így egész korrekt formában voltam, mert azért az elmúlt előző 5 hónapban viszonylag stabilan másztam napi szinten, úgyhogy így először Santiago környéki mászóhelyeket így kipróbálgattam, a sportmászóhelyeket. A legszebb, ami nekem legjobban tetszett, az a Valle de los Condores, a Kondorok völgye. Ott elmentem egy pár napos tripre, és akkor utána pedig lementem délre. Nem konkrétan, Patagónia a legeleje, tehát nem a klasszik, brutál Patagónia, hanem Cochamónak hívják a helyet, és ez körülbelül ez is ilyen Yosemite kategóriás hely, annyi különbséggel, hogy nincsen szétmászva annyira, és sokkal autentikusabb. Egyrészt azért, mert megközelíteni is bonyolultabb, tehát hogy nincsen autó, nem tudsz autóval oda menni, az egy minimum 8-10 órás trekking felmenni a völgybe, ahonnan indulnak az utak. Lehet az erdőben nyugodtan vadkempingezni, nincsen áram, nincsen egyáltalán internet, nincsen szatellit kapcsolat, tehát hogy izolált a hely. Ami még borzalmasan tetszett, hogy például vannak ilyen bivakhelyek, bivaksziklák a földjekbe, és ott meg lehet találni az eredeti topókat, egy ilyen kis vízhatlan tokba el vannak rakva, és azok ott ücsörögnek a boulder szikla alatt, és tényleg az eredeti kézzel rajzolt, meg beírogatott topókat lehet nézni, és lehet nézni, hogy hova lehet menni mászni. És akkor igen, tehát hogy az a lényeg, hogy van ugye 2 fő völgy, meg még egy kisebb, nem tudom hány száz út, a legrövidebb az ilyen 300-400 métertől kezdődik, és akkor ettől fölfele 1600 a leghosszabb. Nagyjából mindegyik teljesen tradicionális stílusban van, tehát hogy ugye rendesen frendekkel, ékekkel kell mászni, és akkor itt neki láttam csiszolgatni a tradicionális mászótudásomat, mert hát azért az, meg most se mondom, hogy én annyira nagyon tapasztalt vagyok, de akkor előtte hát mérsékelt tapasztalatom volt ebbe, de hát ott nem volt választás, úgyhogy elkezdtem nekilátni, itt is ugye egyedül voltam, úgyhogy amit mondtam ezt is előtte, hogy ott például nagyon megtapasztaltam azt, hogy mennyire kedvesek az ottani mászóközösség, és hogy tényleg nagyon könnyű volt partnert találni. Szinte minden nap, amikor jó idő volt, tudtam valamit mászni valakivel, teljesen véletlenszerű random emberekkel, néha tőlem gyengébbekkel, néha tőlem jobbakkal, és néha pedig abszolút egy szinten lévő mászókkal is másztam. Nyilván az a legoptimálisabb, de én így mindegyiket élveztem. És akkor hát itt egy 1,5 hónapot voltam fenn az erdőbe. Ugye ezt is úgy kell elképzelni, hogy én felvittem a hátamon körülbelül 100 kiló felszerelést, meg kaját, 2-3-szor fordultam, mindent oda felpakoltam a legfelső részre, és akkor ott egy barlangban éltem konkrétan 1,5 hónapot, ami szintén gyönyörű szép volt, iszonyatosan jó volt, hogy nincs internet, ezt nagyon szeretem, de mondom, hát ez is szintén lemondásokkal ugyanúgy jár, de hát ott mondjuk ez nem volt annyira nagy probléma, általában jó volt az idő, nem zavart a hidegvizes patak, meg ilyesmi. És akkor itt sok utat másztunk, mint mondtam, tehát ilyen 400-500 méteres, hát határ pluszokat, és akkor egyszer egy nehezebbet. Főnix madár, szevasz! A mai projektünket mutatom meg. A repedések ősanyja hol van? Ez az. Nézd csak. Ott megy föl. Ott. Gyönyörű szép, egyenes ősrepedés. Ez lesz a 600 méter, ez az egész. Nagy részt 6A. És az első fele az 6A plusz, és utána a második felétől 6B plusz, és valahol van elrejtve benne egy hozhat célt. Szóval annyira
annyira nem lesz durva, mint a tegnapi, de azért itt a haták is, azért mászni kell a hatákon, itt eléggé nem könnyű, vagy legalábbis még nem szoktam meg ezt a gránit technikát, nem tudom, de azért megizzadok rendesen. Na, úgyhogy ez a mai projekt. És ami a legprominensebb volt ebből a részből, az az El Monstro nevű út, amit egy Isaac nevű amerikai sráccal másztunk ki. Ez egy 1600 méteres út, ami igazából a legeldugottabb zugába van még annak a völgynek is, tehát hogy oda egy ilyen másfél napos beszálló túrát kell teljesíteni, már az szerintem az volt a legrizikósabb része egyébként, hogy eljutni a fal aljába. Mikor már elkezdtük mászni az utat, akkor kevésbé éreztem magamat veszélybe. A megközelítés az nagyon nehéz, és hát az objektíve veszélyes volt, mert ugye nem volt ösvény, tehát ott tényleg csak így a vad mentünk az orrunk után, és próbáltunk egy ilyen, hát meredek szikla letörésen valahogy lejutni, egy gerincen, hogy átérjünk az egyel arrébb lévő völgybe, ahol már tényleg semmi nem volt, tehát hogy ott meg aztán még a dzsungelen át kellett küzdeni magunkat, ilyen mocsarakon, de megérte, és akkor ezt kimásztuk. Ennek az első 400 métere az ilyen könnyű, ilyen 5.8, ilyesmi, az gyakorlatilag, hát free solo, szimultán megmásztuk, és akkor onnan indultak a komolyabb hosszok, amik, hát, hogy volt, 6B volt átlagosan nagyjából a hosszok, talán volt egy 6C, de nem biztos, de azért az egy konstans mászás volt. Tradicionális mászásban azért már elég jelentős emberes teljesítmény. Hát szép volt, tehát, hogy, és minden, tehát mondom, az első 400 méter az könnyű volt, utána pedig egy 1000 méteren keresztül így nagyjából vertikális volt, kémények, szlebek, repkók, piazok, új jam, finger jam, hand jam, minden, azért 1000 méteren ott minden belefért, és akkor a legvégén pedig volt még egy 200 méteres hósapka, amit nem tudtunk, hogy milyen kondícióban lesz, mert ugye nem mászta abba az idényben még senki, úgyhogy vittünk jégcsákányt és hágóvasat is. Ugye 2 napot voltunk a falon, bivakoltunk egyet egy párkányon. Akartam még kérdezni, hogy portális volt, vagy nem, találtunk egy jó párkányt, egy kényelmes jó párkányt, nem tudom, ilyen 1,5 méter széles, pont elfértünk ketten. So now it's a little bit better seen. Where are we? In this ledge, in the middle of the Monstro. Isaac is waking up and the sun is coming, and let's see. Azért a beülőt nem vettük le, de jót aludtunk egyébként, mert elég fáradtak voltunk, úgyhogy nem volt ezzel gond. Igen, és akkor vittünk még hágóvasat, meg jégcsákányt is, de egyébként az nem volt szükséges, mert már eléggé olvadt a hó. Hát a csákány azért jó, hogy ott volt a kezembe, mert meredek volt. Nem kellett, fel lehetett sétálni nélküle, de azért örültem, hogy ott van a hágóvasat, azt nem is vettük elő, mert puha volt a hó, meg olvadt. És akkor itt volt egy gyönyörű szép élményem egyébként, azt még elmondom gyorsan, mert ez is egy ilyen elég kiemelkedő pillanata volt az elmúlt 4 évemnek, hogy ugye azt kell tudni erről a völgyről, hogy ez híres a kondormadarakról, egy kondorsasok, ez egy hatalmas nagy madár, és ugye mindenki mondta többször, hogy hát, hogy láttad a kondorokat, és láttam őket, sokszor elrepültek itt-ott, de hogy elvileg mondták, hogy néha egész közelről lehet őket látni, és én sose láttam, amíg ott voltam, és így benne volt mindig így a fejemben motoszkált, hogy kéne egy olyat másszak, ami tényleg
egy keményet, egy tököset mászni, ami az én szintemnek megfelelően, hogy tényleg elmenni a határaimig, és hát ez azért megfelelt ennek a kritériumnak. És ott fenn a csúcson, hát nyilván te is tudod, amikor azért így 2 napot, igazából 3 a beszállóval, tehát 3 napot így fizikálisan és mentálisan is teljesen megfeszítve a határaidon voltál. Ugye kaja se volt sok, azért nem viszel annyi kaját, csak ilyen magokat, meg ilyesmi, tehát éhes is vagy, fáradt is vagy, és egyszerűen alapvetően ugye annyira felszabadult vagy már egy ilyen kimászásnál, ráadásul a lesétálás az könnyű volt, tehát hogy ott tudtuk, hogy jó, ha felmegyünk a csúcson, akkor megvagyunk, és ugye borzalmasan felszabadult állapot, tudatállapot, és pontosan ekkor, ez is megint ilyen nyálas, amerikai Netflixes szarnak hangzik, de komolyan mondom, nem kamuzok, akkor abban a pillanatban, amikor ott álltunk a csúcson, akkor jött egy ilyen hatalmas nagy kondormadár, és elkezdett körülöttünk így körözni, de hogy így ott maradt, és így percekig így rohadt közel így körözött hozzánk, és ezek azok a pillanatok, amikor így azt érzem, hogy nagyon-nagyon a helyemen vagyok, és így egyszerűen nem is tudom, az egész fejemet, a testemet, így mindenemet így átjárt ilyen hatalmas nagy boldogság, és az, hogy ezt így hogy jól csinálom az életemet, nem a mászást, hanem azt, hogy így jó úton vagyok, és azt csinálom, amit kell, hogy csináljak, mert ezek az ilyen pillanatok, ezek nagyon meg tudnak érinteni. Ez egy elég szép lezárásnak hangzik. Igen, erre a tripre vonatkozóan. És ez volt ott az utolsó út, amit másztam az Isaac-kel, egy amerikai sráccal, és akkor ezután valószínű őnek is jól bejött a trip, mert utána mondta, hogy ő egyébként egy ilyen átalakított kisbusszal utazik egyedül, szintén egyedül mászik, és hogyha van kedvem, akkor csatlakozzak, és menjünk tovább egészen El Chaltenbe, ami már komoly, ami konkrétan a nagybetűs Patagónia, és hát alapvetően nem ez volt a terv, de ennek így nem tudtam ellenállni ennek az ajánlatnak, főleg, hogy mondta, hogy nem kell fizetnem se a benzinbe, mert amúgy is lemenne, úgyhogy a kaját jól bevásároltuk közösen, és akkor becsatlakoztam hozzá ezután a mászás után, és akkor leautóztunk Patagóniába, El Chaltenbe, és hát jó volt, de El Chalten, hát azon a szinten még nem vagyok szerintem. Aha. Vagyis akkor ott én úgy éreztem... Ott már beköszönt ez az igazi torz patagóniai időjárás? Ott nagyon torz, nagyon rusnya volt az időjárás, és bár mondom, így 1,5 hónap kocsama után azért másztam szép utakat, meg nem könnyű utakat, és így úgy éreztem, hogy most aztán már minden jöhet, de a Patagónia azért az hamar lekonyította a bajszomat, így nem is a mászás nehézsége miatt, de az időjárás az borzalmasan nyomasztó, iszonyú, még hosszabbak a beszállók, ott például sokszor éreztem azt, hogy hát ott már lehet, hogy a rosszabbik felén voltam a kockázatvállalásnak. Aha. A beszállónál. Tehát nem az úton, a mászásban, mert az már oké, akkor már ott a repedés, berakod a kis ékedet, aztán csak megfog előbb valamelyik, ha már beraktál egy párat. De a beszállók azok nagyon parák. Tehát, hogy ráadásul ugye csomószor hogy vizes, jeges, havas, nagy bakacsba vagy nem a mászócipődbe, és hát könnyű mászás, de ha megcsúszol, akkor vége. És nem, hát a bakancsom az volt leginkább, amit zavart, hogy sokszor átvettem a mászócipőt, mikor már nagyon úgy éreztem, de azért sokszor volt, hogy na jó, most nem állok le, fölveszek egy cipőt, lesz, ami lesz. Hát nem csúsztam meg, de ott volt párszor, amikor így már úgy éreztem, hogy netsz. Mesélj még kérlek itt Patagóniában a Highline expedícióhoz való hozzásegítésedről. Ja igen, az meg még egy izgalmas sztori, azt hiszem. Hát amúgy igen, a sztori annyira nem nagy vasszizdasz, igazából annyi volt, hogy ez még Mexikóban volt egyébként, még Patagónia előtt, közvetlenül előtte, de mindegy. Annyi volt, hogy találkoztam egy mászóarccal Mexikóban, ott a sportmászóhelyen, és ő így elhintette, hogy hát lesz egy ilyen expedíció, ahol fel akarják húzni a világ legmagasabb highline-ját, mármint hogy altitűdbe, tehát hogy nem a hosszúság, meg nem a földtől való magasság, hanem hogy a tengerszint feletti legmagasabban felállított
line-t azt akarták megépíteni, felhúzni, és nekem amúgy Highline-hoz semmi közöm nincsen egyébként, de iszonyúan szeretem a közösséget, mert nagyon jó arcok, nagyon lazák, nagyon barátságosak. Hát így hát először ugye mondtam, hogy hát én is akarok menni, ez nagyon jó hangzik, de erre mondta, hogy hát jó, de ez egy ilyen privát dolog, már úgy értve, hogy tehát olyan embereket keresnek, akik hozzá tudnak adni valamit az expedícióhoz, nem szeretnének turistákkal még ott foglalkozni. Tehát ez úgy volt megszervezve, hogy gyakorlatilag a Mexikóban az összes, a legjobb, akik a legmagasabb szinten űzik ezt a sportot, azokat így összehívták, plusz egy adag hegyi vezetőt, akik ott azon a hegyen, az Orizabán, ott hoztuk fel, akik ott hegyi vezetősködtek, és akkor ebből összeállt egy team, és akkor ez egy konkrétan 2 éve szervezett expedíció volt, és amúgy teljesen valid, amit mondtak, megértem, hogy ők nem akarnak egy turistát, és akkor mondtam nekik, hogy amúgy nekem van magashegyi tapasztalatom, és gondolom elég sok cuccot kell oda felcipelni, úgyhogy ha gondoljátok, akkor ebbe egyébként tudok segíteni, tehát nem csak azért mennék oda, hogy nézelődjek, meg ugye elvittem egy kamerámat is, csináltam sok fényképet, videót nekik, és akkor így végül így, miután így átbeszéltük, hogy konkrétan milyen tapasztalataim vannak, meg mit tudok vállalni, utána mondták, hogy ja, jó, hát akkor igen, akkor jó lenne, hogyha segítenél, és akkor így kerültem be ebbe az expedícióba. De tulajdonképpen ennyi. Utána elmentünk, felcipeltük az összes cuccot 6000 méter magasra, felhúztuk a line-t, és a srácok sétálgattak rajta, én meg tapsoltam neki. Ketten beadták. Egy 450 méter volt a hosszúsága. Hát, hogy milyen mély volt, azt nem tudom, de mély. Tehát, hogy egy kráter, ez egy vulkán, és a kráter fölött feszítettük ki a vonalat, úgyhogy ja, egy elég nehezen sétálható line volt, mert ugye magasság miatt is, tehát, hogy azért majdnem 6000 méter az ugye a magasság ma is, meg szél, meg hideg, meg szóval nem volt egy könnyű, de ketten beküldték, úgyhogy az a respekt. Follow. Nice. ¿Quién más se va a dar pegues hoy? Yeah! Jó volt, és annyira jó volt látni. Ez egy másik egyébként, egy hasonló élmény, mint a kondorsasos. Ennek az expedíciónak a végén is volt egy ilyen teljesen elérzékenyült pillanatom, egymagamban, tehát hogy nem a többi emberrel, hanem csak magam, amikor sétáltam lefele, és így vittem le az utolsó nagy adag cuccot, meg a sátrakat, és akkor így, nem tudom, egy pillanatra így rám tört, hogy basszus, ez iszonyatosan jó, ez az egész, és borzalmasan örülök. És az nagyon kellett egyébként, mert ettől függetlenül pont volt egy ilyen kicsit mélyebb pontom, amikor így megkérdőjeleztem dolgokat, és akkor ez megint így egy kicsit irányba rakott, hogy ezért megéri ezt csinálni, hogy ilyenekben részt vehessek, meg ilyeneknek legyek hát nem csak szemtanú, hanem részese. Hi guys, I'm carrying down the last load of the expedition from the base camp, so I'm up here for the last time, and a lot of emotions running through my head, which I was thinking about to share with you what this expedition meant to me, because obviously for you guys
as highliners and how much time you put and how much effort you put in this mission to accomplish. It meant a lot. I see it, but maybe it's not that obvious how much it meant for me, because I'm not a highliner and I'm joined to the team really in the last minute, and basically I didn't know anyone except Jonas, who invited me. Thank you, Jonas. Special thank you for you. But to get to the point, I am traveling around the world for the last more than 3 years, to be honest, and I was chasing some foggy dreams which I didn't even know what are they, but you revealed me with this mission these things exactly what I am chasing for, and that's why I haven't seen my family, I haven't seen my friends for years, because I want to live wild and free like last week. But it's very difficult when you're traveling alone. You cannot have all the gear with you which you need this kind of mission, and it's also very, very difficult to find a crew who is willing to accept you and invite you to do this kind of things. And this project which we done here, this was something which meant a lot for me. It was an amazing project, and I'm so happy to be the part of it. And last couple of months I was feeling I'm losing my track a little bit, like crossing the ocean with the sailboat and stuff. It was also a big experience and a tough thing to do, but it's not my thing really. This is my things. This is my thing, the mountains. And I'm just so happy. And yeah, I was feeling really that I'm losing the track. Why am I doing this? What the fuck I am doing on the other side of the world alone, without my family, without my friends, without anyone? And to see you guys, to see your eyes, how passionate you are about what you are doing, and how much love and how much effort you put in all this thing to set up, it gives me so much energy. I cannot describe better. It just gives me a lot of positive energy and helps me a lot to feel I am in the right place, in the right time, and I'm doing the right things, because I was missing something like this for so long. I don't know why. It's just so much emotion. It's so good. It's so good, and I'm so grateful all of you guys to make this happen, and yes, and to invite and accept me, and to accept me the part of the crew, and make it possible for me to write history with you guys together, which is awesome. Fucking. Ez is szép kis kaland lehetett, igen. Igen. Végezetül pedig az lenne a kérdésem, hogy milyen fajta embereknek tanácsolod az ilyesfajta életmódot, utazgatást, illetve van-e valami következtetésed az utazásaidból? De alapvetően azt mondanám, hogy mindenkinek. Tehát ha lehetne ilyen, akkor ezt így az iskolai tanrendszerbe beépíteném, hogy így. Nem, de most egyébként ezt viccen kívül mondom, hogy ez szerintem a világ úgy unblock beszélve sokkal jobb hely lenne, hogyha mindenki legalább egyszer az életébe, nem kell feltétlenül ennyire elvadultnak lenni, mint én, de azért legalább egy pár hónapot elmenne úgy, hogy pénz nélkül, vagy minimális költségvetéssel, és úgy, hogy magára utalva legyen egy kicsit, és hogy muszáj legyen nyitnia más emberek felé, más kultúrák felé. Szerintem ez borzalmasan hasznos lenne mindenkinek, főleg fiatalon ezt megcsinálni. Szerintem nagyon sokat hozzáadna úgy a globális társadalmunkhoz. Tehát akkor neked a mászás, illetve napjainkban mit jelent? És hogy mit jelentett akkor és most? Például ezen pont a mai nap gondolkoztam, az egy nagyon érdekes
különbség így a mászáshoz való hozzáállásomba, hogy akkoriban, bár most sem, meg akkor sem voltam egy erős, meg nagyon nyélen lévő mászó, tehát hogy én nem mászok erős szinten, de amit mászok, azt viszonylag stabilan, meg így azt azért így mentálisan is olyan körülmények között is ugyanazt a teljesítményt tudom nyújtani, mint egy mászóiskolában, ahol mondjuk nehezebb körülmények vannak. De a lényeg, amit akartam mondani, igen, hogy mi változott meg bennem nagyon, hogy például most megyünk majd egy mászótripre barátokkal, és ez érdekes volt, ez feltűnt nekem, hogy én ugyanígy voltam, mint például az egyik barátom, hogy az a szitu van, ugye párban, nyilván páros sport a mászás, és párban kéne lenni. És így visszaemlékeztem, hogy régebben ez nekem is ilyen tök fontos volt, hogyha elmegyünk mondjuk akár csak egy napra sportutazni, de pláne, hogyha több kötélhosszas utakra megyünk, akkor az úgy legyen, hogy akkor párba legyünk, mindenkinek meg legyen a párja, mert az úgy effektív, és így szeretnék mászni. És ez például kifejezetten az utazásaim kapcsán teljesen átalakult bennem, és például ez a mostani szituáció, ami kapcsán ez eszembe jutott, hogy ugye jött volna még egy ember, vagy jönne, nem tudom, hogy jön-e végül is, mindegy, és hogy akkor így páratlanul leszünk, és hogy bennem először fel sem merült, hogy ne jöjjön, mert hogy persze, hogy jöjjön, mert hogy így nekem tök más jelent most már ez a mászás. Tehát én úgy vagyok vele, hogy mondjuk ő egy kezdő mászó, vagy nincs annyi tapasztalata, és nekem sokkal fontosabb volt az, még úgy is, hogy nem igazán ismerem őt, hogy így bevegyük a csapatba, hogy érezze jól magát, hogy szeresse meg ezt a dolgot, és nem annyira érdekel, hogy most párba fogok-e mászni, vagy hárman, vagy négyen, vagy mit tudom én, hanem majd valamit mászunk, és kész. De hogy egyébként mondom, ezt nem mondom, hogy jó vagy rossz, csak hogy teljesen más, és hogy ez például nagyon megváltozott bennem, és ez például szerintem annak köszönhető, hogy ugye az elmúlt 4 évemben, amikor ezt csináltam, mióta így utazgatok, általában egyedül vagyok, és mászópartner nélkül megyek, és hát végtelen mennyiségű pozitív tapasztalatom volt úgy, hogy emberek így másztak velem, és nagyon sokszor tapasztaltam meg azt, hogy egyáltalán nem érdekli őket, hogy lassítom őket, vagy gyorsítjuk őket, vagy mi lesz, hanem csak egyszerűen, igen, hanem csak egyszerűen ott voltam, és annyira kedvesek voltak, befogadóak voltak, és fel sem merült, hogy akkor ez probléma lesz, hanem persze, gyere, másszunk együtt, jó fej vagy, és így menjünk. És hogy ez például, ennek nagyon örülök, hogy ez így rám ragadt, én ezt így... És így rugalmasan tudod tulajdonképpen teljesen rugalmasan, és nem... De ugyanakkor mondom, teljesen megértem ezt a barátomat is, mert hát nyilván neki mondjuk van x napja mászni, és az utána megy vissza a munkahelyére, és azt szeretné effektíven az idejét kihasználni maximálisan, szóval hogy nem mondom, hogy ez rosszabb vagy jobb, csak hogy ez nekem teljesen megváltozott. Én ezt pozitív változásnak érzékelem magamba, de mondom, nem feltétlenül jelenti azt, hogy... Abszolút tud az lenni, igen. Úgyhogy például ez az, ami így nagyon megváltozott a mászás kapcsán. Amit például magamon megfigyeltem, vagy így nem tudom, így unblock, így tudok így szummázni magamba, hogy mi az, ami így a legmeghatározóbb, amit nekem adott ez, vagy az én személyiségemhez hozzátett, az például egy olyan dolog, ami ugye én a nyugati kultúrából jövök, ebben nőttem föl, ugye itt Európában, és ezért ez egy eléggé individualista szemléletmódot tud magáinak szerintem itt nagyjából mindenki, és ez szerintem tök sokat változott bennem az, hogy megtanultam, vagy még most is tanulok, de jobb vagyok benne, mint voltam, megosztani és adni. Most itt lehet elvon dolgokról beszélni, mint például, amit az elején említettem, a mászó élmény, ezzel a lánnyal, aki akar csatlakozni, de akár még ilyen profánabb dolgokról is, hogy kaja, cigi. Tehát, hogy például mondjuk, ugye én régen is, amikor itt éltem, azért nem voltam egy olyan, tehát én megosztottam akkor is, amin volt, de azért mit tudom én, hogyha mondjuk valaki egyfolytában cigit lájmol tőlem, akkor ugye a 4.-5. után így már azért így, hát azért az meg vegyél egy cigit akkor, és például ez teljesen elmúlt, tehát hogy egyáltalán nem érdekel, hogy ki hány cigit kér tőlem, amíg van adok, aztán ha nincs, akkor, de akár a kajára is igaz, azzal egy kicsit nehezebben. Hát igen, de főleg, ha éhes az ember. Főleg, hogyha nincs, de nem, alapvetően ebben is egyébként abszolút fejlődtem szerintem, tehát hogy sokkal
magától értetődőbb nekem az most, hogyha mondjuk eszek valamit, és ha nincs is nálam annyi kaja, amennyi nekem elég, de valaki ott van, akkor én fogok belőle adni, mert nagyon sok időt töltöttem olyan kultúrákba, ahol ez sokkal magától értetődő, mint nálunk. Tehát Törökországgal kezdődött, de ugye onnan még keletebbre mentem, és egyébként Latin-Amerika is inkább ebbe a vonalba mozog, ahol az emberek így sokkal szívesebben osztanak meg bármit a másikkal, és sokkal természetesebben, és ennek borzalmasan örülök, mert amúgy nagyon jó dolog. Nagyon jó hangzik. Nagyon jó dolog megosztani dolgokat, és ez szerintem egy tök... Ez, amit én magamon látok, hogy a legnagyobb hozadéka vagy pozitívuma ennek az egésznek, az egész 4 évből szerintem az, hogy ezt így felismertem, meg Értem. próbálok még jobban. És bocsánat, még egy kérdés kikívánkozik belőlem. Mik a további céljaid? Most itthon vagy? Hát most egy kicsit melózni Igen. kell, úgyhogy most kell, mert ugye most teljesen lenulláztam magam, úgyhogy nyilván beszéltünk alacsony költségvetetőm, de nem nullából. Igen. Tehát, hogy azért nyilván. De egyébként azt is lehet, de az még már nagyon magasabb. hardcore-nak kell Igen. lenni. Úgyhogy most egy kicsit melózom, aztán hát nem tudom, nincsenek annyira konkrét terveim, most se gondolkoztam, hogy a vitorlázás egyébként, nem maga a vitorlázás, de az, hogy csak a szélenergiájával át tudsz menni kontinensről kontinensre, az valami csodálatos, azt nagyon szeretném. Viszont ugye többször kitértem rá, hogy ez a vitorlás top, ez így egy kicsit nem volt annyira jó nekem, és most így esetleg azon gondolkozom, hogy egy vagy 2 másik barátommal egy saját hajót beszerezni, de nem tudom, mert van Chilébe egy lány is, akihez nagyon szívesen visszamennék egyből, ahogy befejeztem a munkát, de hát ez még képlékeny. Még képlékeny. Úgyhogy nem tudom, hogy ez most hogy lesz még, de valami lesz. Az biztos, hogy nem megyek vissza még a polgári életbe, főleg nem itt Nyugat-Európában, egyre kevésbé tudom elképzelni, hogy én itt így éljem az életemet, ahogy az a társadalom nagy része nekem nem annyira. Értem. Szűkek a keretek nekem. The pictures tell a story. This life has many shades. I'd wake up in the morning and before I'd start each day, take a drag from last night's cigarette that smoldered in its tray. Down a little something, then be on my way. I traveled far and wide, laid this head in many ports. I was guided by a compass, I saw beauty to the north. I drew the tales of many lives, wore the faces of my own. I had these memories all around me so I wouldn't be alone. Some may be from showing up, others are from growing up. Sometimes I was so messed up I didn't have a clue. I ain't winning on over, I wear it just for you. I got your name written here in a rose tattoo, in a rose tattoo, in a rose tattoo. I got your name written here in a rose tattoo, in a rose tattoo, in a rose tattoo. I got your name written here in a rose tattoo. This one's for the mighty sea, mischief, golden piracy. This one's for the man that raised me, taught me sacrifice and bravery. This one's for our favorite game, black and gold we wave the flag. This one's for my family name, with pride I'll wear it to the grave. Some may be from showing up, others are from growing up. Sometimes I was so messed up I didn't have a clue. I ain't winning on over, I'd wear it just for you. I got your name written here in a rose tattoo, in a rose tattoo.
signed and sealed these words in blood. I heard them once sung in a song.